Surányi Tibor vagyok. Üdvözlöm Önöket a Prima Klinik Egészségközpontban, ahol a betegek egészsége és jóléte a legfontosabb számunkra. A mai rohanó világban az egymásra való odafigyelés ritka kincsnek számít, ezért egyre nagyobb szükség van az odafigyelő, empatikus és szakszerű egészségügyi ellátásra. Dr. Pölös Andrea vagyok. 20 éve nyitottam meg a Prima Denta fogászati magánrendelőt. Később férjemmel megálmodtuk és létrehoztuk a Prima Klinik Egészségközpontot, hogy kollégáimmal a hozzánk fordulókat teljes figyelmünkkel és közvetlen, gondoskodó odafigyeléssel gyógyíthassuk. Ezért a Prima Kliniknél elérhető számos szakterület orvosai és szakemberei nem csak kimagasló szakmai tudással rendelkeznek, hanem kedvesek, barátságosak és könnyen megtalálják a közös hangot a pácienseinkkel. Minden nap azon dolgozunk, hogy a Prima Klinik Egészségközpont Szegeden az a hely legyen, ahova az emberek félelmüket maguk mögött hagyva jönnek, és széles mosollyal távoznak. Látogasson el hozzánk, és tapasztalja meg ön is, miért választ minket annyi elégedett páciens.